A munkahelyemen csak szívok, a gazdaság is tök gáz, és csak akkor változhatnak meg a dolgok, ha ezért teszek valamit. Mit akarsz csinálni? Elkezdek egy network marketing üzletet felépíteni. Mi az a network marketing? Egy network marketing céggel felépítheted a saját üzletedet, és pénzt kereshetsz más üzletépítők és fogyasztók fogyasztásaiból is, amikor a cég termékeit használják. Ez olyasmi, mint azok a piramisos izék. Mit értesz piramisos izék alatt? Azt, amikor csak azok keresnek sok pénzt, akik a csúcson vannak. Úgy érted, mint a munkahelyeden? De itt csak azok keresnek pénzt, akik első között szállnak be, nem? Ha egy jó network marketing céghez csatlakozol, többet kereshetsz, mint akik fölötted vannak, ha termelékenyebb vagy, mint ők. Biztos vagy abban, hogy ez nem piramis játék? Igen. Miért vagy ennyire biztos ebben? A piramis játékban csak a belépési díjakból keresel pénzt, ráadásul nincsen termék vagy szolgáltatás sem. Attól az MLM még mindig olyan, mintha piramis játék lenne. Egy legális MLM cégben kizárólag a csoportodban kialakult termékforgalom után kereshetsz pénzt. Ez még mindig piramis gyanús nekem. Mert hogy? Mert ha lerajzolod a felépítését, olyan, mint egy piramis. És ennek mi köze ehhez? Csak azt mondom, hogy olyan, mint egy piramis játék. Ha lerajzolod a munkahelyed szervezeti felépítését, az hogyan néz neki? Mint egy piramis. Ha lerajzolod az egyház szervezeti felépítését, az milyen alakzat lenne? Egy piramis. És a cserkész csapat szervezeti ábrája milyen formájú? Piramis. Érted, mire célzok? Igen. Nem is tudtam, hogy ezek is piramis játékok. Szerinted fogsz pénzt keresni a piramis játékoddal? Az Amerikai Foglalkoztatási Központ és a Direktértékesítők Szövetsége szerint, ha ugyanolyan keményen dolgoznék egy jó MLM cégben, mint ahogy most, a szas munkahelyemen, 5-ször nagyobb lenne a valószínűsége, hogy legalább $100,000 keressek. Megértelek. Én is utálom a munkám. Épp ezért lottozom minden nap munka után. A szerencse számaim pedig 16, 22, 84. Lehet, hogy neked is saját üzletet kellene indítanod, és nem a szerencsére bízni a jövődet. Én nagyon sok rosszat hallottam a network marketingről. Például kitől? A sógoromtól. A sógorod vagyonos ember? Nem. Van saját üzlete? Nincs. Szakértőnek számít a témában? Nem. Ért egyáltalán valamihez profi szinten? Nem igazán. De akkor miért mondják olyan sokan, hogy nem működik az MLM? Pont amiatt. Amiért sok ember még mindig azt gondolja, hogy a szociális háló megbízható, pedig az összeomlás szélén áll. Vannak egyáltalán neves szakemberek, akik támogatják a network marketinget? Hallottál már Robert Kiyosakiról, minden idők legkeresettebb pénzügyi könyvsorozatának szerzőjéről? Nem. Ő például nagyon is támogatja a network marketinget. Szerinte ez a tökéletes üzleti modell. Donald Trumpról hallottál? Igen, neki van olyan furcsa frizurája. Ő is támogatja a network marketinget. És Warren Buffettről, napjaink legsikeresebb befektetőjéről hallottál már? Nem. Ő is kiáll a network marketing mellett. És szerinted ezek az emberek jobban értenek ehhez az egészhez, mint a sógorom? Igen. Szerintem ez még mindig úgy hangzik, mint egy piramis játék. Te most szórakozol velem? Figyelsz te rám egyáltalán? Igen, de szerintem ez akkor is egy piramis játék. Van erre valami bizonyítékod? Ez piramis játék. Azt hiszem, én most elköszönök tőled. Várj! Nem akarsz beszervezni? Nem. Miért nem? Mert szerinted ez egy piramis játék. Igen, ezt mondtam, de most meggondoltam magam. Inkább gyalogolnék rozsdás szöggel a szememben az autópályán a száguldó autók között, mint hogy egy ilyen inkompetens hülyével dolgozzak együtt a csapatomban, mint te. Ó. Oké, akkor beszéljünk erről később. Kímélj meg tőle.